videófelvételt készítek erről a Pioneer PL225-ös bakelit lemezjátszóról. Mint látható, a tetején van kettő pici lepedés, de ezen kívül szép állapotban van, és a zsanér is teljesen 100%-osan tartja, szóval még lökötetem lefele, és még úgy is tartja. A lemezjátszó összességében szép állapotúnak mondható, egy kis takarítás még ráfér, mert itt ott poros, meg illetve ilyen zsírpoltos, de összességében jó állapotban van, nincs agyonnyúzva, nincs agyonkarcolva, a RCA csatlakoztatású kimenettel rendelkezik, a piros RCA csatlakozót egy picit körülményesebb fölhelyezni az erősítőre, de nem lehetetlen, szóval azt is könnyedén föl lehet azért helyezni, de a burkolata egy picit meg van sérülve. Megpróbálom úgy megoldani, hogy zsugorcsövet rámelegítek, hogy a szigetelés tökéletes legyen. Illusztrálom, bár most így nem látni rajta a képet, illetve a videón a sérülést. Meg van repedve a háza, a piros műanyag burkolat. A hangja az nagyon szép. Illusztrálom. Emelk a jobb csatornára. Most csak ez szól. Most átmegyek a másikra. Most csak ez szól. Mind a kettő egyformán szól, csak nagyobb a távolsága az egyiknél tőlem. A lemezjátszó full, illetve fél automata, amikor lejár, majd ki fog kapcsolni, azt még megvárjuk. A tű állapota az használt, de jó állapotú, a hangjából ítélve szép hangja van. A működése az teljesen hibátlan a készüléknek. Van a központ kis lemezhez a közép. Mindenféleképpen meg akarom várni, hogy lejárjon a lemez azért, mert még nem próbáltam. Mert úgy nem szeretném átadni, hogyha valami hibája is van. Gomnyomásra biztos, hogy kikapcsol, kimegy a helyére. Megpróbálom picit előrébb vinni a számot, mert még elég sok vissza van belőle. Talán itt már... Most megy ki. Ah, tökéletes. Szóval működik jól. Most kikapcsol, mindjárt áramtalanít, leengedi a kart. Most áramtalanított. A felhelyezése a karnak. Fölviszem a lemezre. Ráengedem a tűt. És már megy is. Hát a Pink Floyd az ilyen. Köszönöm szépen, hogy megtekintetted róla készült videóm, és kérlek, tekints meg róla készült nagy felbontású képeimet is. További szép napot kívánok!